Sziasztok! Ez itt a Dragon's Trapet, nem tudom hányadik fő dungeonje, főküldetésből a kampány dungeonje. Ez a Corzin nevű dungeon. Hát... Akkor menj. Igen. Hát rájöttünk, hogy lehet képességei a sárkánynak. Amúgy nagyon egyszerűen csak mi voltunk buták, meg kezdők. Meg rájöttünk arra, hogy lehet fúriával idézni sárkányt. Eljöttek rá. Bocsánat, Viki jött rá. Az a lényeg, hogy rájöttünk. Hát először is kell egy guild, ami legalább 3 szint, vagy annál magasabb. Aztán a guild technológiából ki kell fejleszteni a Dragon Resonance-et. De ezzel nektek úgy annyira nem kell foglalkozni, mert a guild főnök valószínűleg kifejleszti, ha van esze. Meg minden más melléket is, ajánlatos, amit itt láttok. Aztán össze kell gyűjteni guild pointsból 100-at, hogy be tudj menni az arénába, a Dragon Sanctuary Passage-be, hogy le tudj idézni a sárkányodat. Viszont a fúvát még úgy tudod megszerezni, hogy vannak ezek a Dragon léresek, ahol le tudod cserélni, át tudod rakni a sárkányodat, hogy melyiken lovagolsz, meg ilyenek a 2 közül, vagy legalábbis nekem még csak 2 van, vagy lehet elérhető. Gyere hátrébb, nem és a progresseknél ott van olyan, hogy speciális progress, valami ilyesmi van neve. És ott beállíthatod 1 órára vagy 5 órára, hát ugye attól függ, hogy neked mennyire van időd, és annyi fúlát kapsz a végén. A fúlákat a végén, mikor itt van a táskádban, akkor benyomod egy batch extraction-t, benyomod a kérdőjeles fúlákat, aztán start batch extraction, és akkor kirakja ezeket a fúlákat. Ezekkel lehet majd megidézni a lényedet, amint benn leszel az arénába. Viszont van néhány fúra, amihez kelleni fog egy bizonyos... Ez az enyém. Mi a neve? Steel Breaking Scale Powder, amit ilyen Dragon vacakban lehet kivenni, én úgy hívom kagyló, ilyen 370 kagylókban lehet ezt szedni. Nekem jelenleg 210 van. Annyi ilyen tudsz kell, amennyi hogy hívják, hogy van, ilyen fúrád van, hogy nem tudom ez hogy van, nem is se próbáltam. Mennyit elő akarsz idézni. Igen. Ha a legelején hót kapsz és úgy döntesz, hogy ennyi elég is, akkor... Ugye vannak ilyen szintek a fúrákban is, vagy inkább rangok, amik ugye leírják, hogy milyen lényeket spannoltatnak le. Ezeket nem tudom úgy, hogy ezt inkább majd Viki nektek elmondja. Pontosan. Tehát Szóval. ez könnyebb lenne, ha... Ugyebár egyébként mindegyik fúvolának megvan, hogy mit ívelő, nem tudom ismeritek a fajokat, a Paragon, Skytorch, Starvat, meg az ilyenek, ugyebár mindegyik más, és az Ancient a legritkább, ami a játékban vagy megvásárolni tudsz, vagy spannol, vagy időnként leszoktak spannolni a játékba, és akkor be lehet őket fogni, de ez ritka. A Ancient az amúgy az, amelyiknek 4 láb van és a hátán áll ki a száj, nem így a oldalából. Ugyebár. És akkor az a legegyszerűbb úgy felismerni a fuvolát, hogy melyik igazából vegyük a színüket igazából. Nem mondom el így a nevét, mert azt úgy érzitek meg. A színük, ha már kék színe van, Dani, mutasd meg nekik. Azt csinálom. Hogyha a kék színű, ugyebár ott a körig a ikon körül, akkor már nagyobb esélye van, hogy Ancientet hív elő. Ha viszont már lila, akkor már szinte tuti, akkor csak Ancientet hív elő. Az ilyet. Az a neve, hogy Sealed Resonating Dragonic Flute, a másiknak meg a Sealed Melodic Dragonic Flute. Már a melodiknak is nagy az esélye. Én meg mindjárt meghalok, szóval... Fuss hátra, ezeket elintézem. Jössz vissza, lerettem. Faszom, nem tudok ráülni. Meghaltam.
első alkalom, hogy nem tudtam magamra csalni a buzit. Hoppá. Remélem, hogy ezzel tudtam egy kicsit segíteni nektek ezzel a fúvulás üggyel. Hát... Összeszúr, ez még nekem is új, úgyhogy... Hát én most már tudom. Remélem működni fog. Ha nem működik, én De kérek működni elnézést. Én meg véletlenül megúsztam a fele a csapatot. Várjál, csald őket valahogy úgy oldalra, hogy ne húzzunk be még többet. Oké. Csald vissza őket ide. Gyertek, buzik. Egyébként nyomasd időnként egy kicsit a hírt. Ez az, köszi. Csinálnám én, ha lenne manám. Jó, az egy másik tényező. Ja, meg ha nem dobom le a sárkányról a mana miatt. Jó, akkor váltsunk, jövök én Dragonnal. Baszod. Jönnék én Dragonnal. Logi. Az a baj, hogy akkorát csapok, hogy a körülöttem lévő minden ember rám jön. Ezért kell, hagyj, én húztam be a szarokat. Már alig várom. Most ezt is átvisszük, és akkor kapnak egy csomó guild pointot. Ja igen, tényleg, ezt még el akartam mondani. A guild pointokat úgy lehet megszerezni, hogy itt vannak az achievementek. Az O betűvel lehet behozni. Ott van, hogy guild, rájössz itt megint a guild. Vannak ilyen achievementek, hogy kill the Devon in Teeth Dragon in the Juno Crystal Gallery, meg ilyesmi. Mikor ezeket rámész, akkor unlockolni fogja ezeket a 10, 20, 40, 70, 80, 100, 120, 140, meg 100 cuccokat. És ezeket, amikor megcsinálok az achievementeket, akkor lehet unlockolgatni. Ha ugye minél többet unlockolgatsz, annál több, hát ugye mutatja, hogy mit adsz. Például 500 ilyen pénz, vagy 1000, vagy 8 ilyen guild pontot, vagy 12-t, vagy 20-at, meg ilyeneket. Ezeket úgy lehet megszerezni, hogy minél több acsit megcsinálsz. Például, ha megcsinálom ezt a 4-et, akkor legalább 4 vagy több unlockolni fogja. Ha azt az megcsináljuk, akkor aztán még kapunk más ide. Ezeket a béncideseket nehéz. Ugye ebben van úgyis sok, ezeket meg lehet csinálgatni, így lazán, meg a felét ugye beküld a főküldetésbe, és is, meg ha úgy unatkozunk, akkor is be lehet menni. De egyébként minden nap meg lehet csinálni ezeket, szóval így a legegyszerűbb összegyűjteni. Minden nap végigmehetsz a egyik szigetnek, a másik szigetnek a küldetésein, szóval így viszonylag azért egyszerű. Ez tényleg így van? Igen. Ezt nem is tudtam, hallod. Hát szerinted hogy gyűjtenél össze ilyen 10.000 guild pontokat? Jogos. Nincs ennyi sziget meg dungeon, hogy annyit összegyűjtsi, úgyhogy nem mész végig. Mindegyiken végigmehetsz minden nap. Oké. És akkor minden nap meg. Hát amúgy meg a fene fog minden nap végig menni. Hát már pedig azt fogjuk, akkor meg nem lesz a 100 pont. Na jó, hát addig, de utána már én cseszek rá. Hát jó, addig viszont nem. Hallod? Mennyi az idő? 10 óra van. Este, ugyebár este 10. Meghalok? Után megyünk Puretiába, végignyomatjuk. Ja. És utána... Meg Laedisbe. Utána megyünk meg Laedisbe. Ma már benn voltunk, ugyebár megszerezzük a pluszpontokat. A guild pointhoz. Aztán 4 fél után bemegyünk megint. Akkor megint pluszpontot. Ja, amúgy meg Nero's Nest várható majd videóból. De menő, kell befogni. De mondjuk az enyém menőbb. Majd egyszer megmutatom nektek, hogy néz ki az én sárkányom. Ha lesz rá időm, és energia. És éppen eszembe fog jutni, szóval ez a 3 feltétel van. Mert mostanában is úgy megmutatom, hisz nem olyan menők. Majd ha te leszek átszerten, na azt majd mutogatom. Meg úgy is látni fogjátok, hát levideózom. Ja, a maradandó sárkányokat majd le fogom videózni, ilyen Vinci, Death, Street Food, Paragon, meg ilyeneket. Le fogom videózni, amik nekem maradandók lesznek. Amúgy még Dungeon-ben amúgy is fogjátok a felét látni legalább.
Hát tudod, 6 darab sárkány lehet majd a végén nálad.